Hát a mag vagy ember. Jön a kínai. A kínai. Nyi, az összes madarak ide szálltak. Jöjjö. Nyi, a nagy léba is, minden. Mi érdekesek ezek. Az egész tótól ide, hogy jönnek idefele úszva, és csak az egész tóról, Jézus, figyeld már! Azt jelenti, hogy azok fiókák még szerintem, azért nem tud repülni, vagy így. Igen. De jár is? Csak a galambok a legjámbarabbak, mi? A sirály az a fehér ott, mi? A Betty, mi? Az látod? Betty, az a fehér, mi? A sirály. Az mi? Az a, amiknek fekete a feje. Nagyon. Anett, te élvezed? Igen. Anyád meg akarja simogatni. Né, a tenyerére száll, figyeld meg mindjárt. De megöregedtetek ki.